Elveszett hercegnők első rész. Itt vagyunk mi. Ő apám. Ő pedig ott az anyám. És persze anyukám mellett a testvérem, akiről egy nagyon nagy kaland fog kiderülni. Ott pedig én vagyok. Hát mi egy szegény családban lakunk, még sajnos tévénk sincs. Rég akartam egy tévét, de sajnos nem tudtunk beszerezni a pénzünkön. Akkor, hát, kezdjük is el. Anya, apa. Apa! Elnézést, kislányom, csak, hát... Megint azok a csavarok? Igen, a csavarok. Jó reggelt. Persze te mindig frissen pihened ki magad. De nekem... Jó reggelt! Jó reggelt, Hugicám. Jó reggelt, szívem. Jó reggelt, anyu. Jó reggelt, apu. Hogy aludtál? A csavarok. Mert megint. Kislányom! Tesó! Kiderült, hogy mi egy királyi családhoz tartozunk, csak ezt mi még nem tudtuk. Hogy mi? Ezért király és királynő, hercegnő és hercegnők leszünk! Igen! Ez remek hír, anya, de... Mi van? Ezt tudod, csak az van, hogy... Hogy? Hát, el fogunk menni a királyi kastélyba, és a hamisítványokat, mármint a király és a királynőt, akik mindenkinek hazudtak, azokat kidobják, és minket helyettesítük, akiknek már rég királyi helyben kéne lenni. Jól van, Hugi, nyugi! És máma megyünk. Mi? És külön szobátok lesz. Jól van, elég. Azért nem kéne ennyire sikítani, még a szomszédok is hallják. Nem mondom. És mi lesz? Nos, hát megvárjuk a limuzint. Már itt is van! Mi vagy? Fagyi. Ezt most miért mondtam? Irány a királyi család. Ez hatalmas lakás. Még mindig nem hiszem el ezt az egészet. Pedig elhihetnéd. Fagyi! Drágám, hagyd abba. Na, komolyan mondom, néha úgy tudsz idegesíteni. Köszöntelek titeket a váratokban. Nagyon szépen köszönjük. De most szeretnénk a szobánkba lenni. Bevezetlek titeket. Először vezessen körbe, Léci. Jó. Kérem, először körbevezetne minket. Persze, jöjjenek. Ez itt a konyha. Ő itt Sajti. Hello, új királynő és királynő. Vagy mind király. Sajnálom. Kicsi ideges. Semmi baj, legalább van étel. És valami. Jöjjenek! Fagyi! Ez itt a tévé. Wow. Anya, még sosem volt tévénk, sőt, még ilyen nagy se volt. Ez pedig a trón. Mégis kié? Hát valójában magáé és a férjé. Nagyon szépen köszönjük. Még valami? Jöjjenek. Most a szobák, ugye? Igen. Hurrá, most a szobák! Először az enyémet. Jöjjem el. Ez a magáé.
Ez csodálatos! Pedig a magáé. Jó, mehet! Maguké pedig ez. Ha szeretnének valamit, kérem szóljanak. Nem, így minden tökéletes. Na viszlát! Elszígyúsz, drágám, még ki is lehet nyitni. Ez egyszerűen hihetetlen, komolyan mondom. Mi ez a hang? Felmegyek. Drágám, hagyd abba. Elnézést. Már megint azon a dologon gondolkozol? Igen, már megint azon a dolgon. Tudod, hogy igazából nem az mi gyerekünk. Igen, tudom, és ez mindig felbosszant. Életemben először voltam ennyire komoly, hogy az egyik gyereket egyszer csak elvesztem, és egy másikkal helyettesítem. Igaz, drágám, de ki kell bírni. Tudjuk jól, hogy Kitty nem ide tartozik a mi családunkhoz. Ez csodás. Miért is jöttem ide? Te úgyse érted meg. Mi? Hugicám, hova mész? Gyere vissza! Hugicám, várj! Mi a baj? Én nem ide tartozom. Ezt hogy érted? Gyere vissza! De mondd már el végre. Hallottam, ahogy anya és apa beszélget, hogy engem csak örökbe fogadtak. Jól tudok erről a dologról, de semmi baj. Kit érdekel, hogy te a mostoha testvérem vagy? De akik megszültek, szóval az igazi anyukád, ő nem szeretett téged, azért elvitt. Sajnálom, de jobb is így. Mi tiszta szívből szeretünk téged. Várj, Mi ez? hol vagyunk? Úgy látszik, nagyon elvesztünk most. Folytatjuk.